Hello, főnök. Elkéstél. Bocs. Tiéd az özvegy, még nem láttuk. Milyen özvegy? Az enyém. Ha megütne a guta veletek. Hagyd! Felkészíted a gyanúsítottat a tárgyalásra? Bocs, főnök. Fogalmam sincs, hogy került oda. Akkor pofágóan kérdeznek. Nyugodj már meg! Már meg! Mi történt? Hát, valaminek történni kellett. Történt is, Cserszegi úr. Egy gyilkosság. Kellene a balatoni kulcs. Ne csak el. De anyád észre ne vegye. Megszoktad? A durvaságot. A dühöt. Te, adj csak ide a sukkert. Gyere, markolattal felém.